Azt mondják, hogy ha Bangkokba jössz, egyetlen dolog van, amit muszáj megnézned, az pedig a királyi palota, úgyhogy most mi elmegyünk, és kiderítjük, hogy ez tényleg így van. Itt semmi nem az, aminek látszik. Summer in the hills, those hazy days I do remember. We were running still, had the whole world at our feet, watching seasons change. Our roads were lined with adventure, mountains in the way couldn't keep us from the sea. Szóval hát úgy indult a napunk, hogy bementünk egy kis vízére a boltba, és a bolt előtt állt egy tuktukos. Kérdezte, hogy hova megyünk, mondtuk, hogy a Grand Palace-be. Mondta, hogy ne menjünk gyalog, ne menjünk busszal, mert messze van. Elvisz minket a legközelebbi hajóhoz, és menjünk hajóval, mert hogy az sokkal jobb, lehet jó képeket csinálni, gyorsan odaérünk, szuper. Mondtuk, hogy nagyon jó ötlet. Azt mondta, hogy 20 baht ér, ami durván 160 forint, el is visz minket a hajóhoz. És kiderült, hogy az a hajó az 1200 baht. Na most, hogyha ti így jártok, mindenképpen mondjatok nemet. A helyi hajók, ami gyakorlatilag itt ugyanolyan tömegközlekedés, mint a busz, vagy a vonat, vagy bármi, azok ilyen 4 batér átvisz a folyó túloldalára, és ilyen 10-20-30 batér így jó hosszan el tudsz menni a folyót. Meg is ragadom az alkalmat arra, hogy elmondjam, hogy itt semmi nem az, aminek látszik. 100-szor meg fogok állni mellettetek, ajánlani, hogy ide visznek, oda visznek, amoda visznek. Ez igen jelentős részében pont nem így lesz, vagy drága lesz, vagy útközben bevisznek ilyen bevásárlóközpontokba, hogy vásárolj. Tehát, hogyha gyanúsan olcsó például egy tuktukos, akkor szerintem biztos, hogy át akar verni. Ennek ellenére az ötlet zseniális volt, és tőlünk 8 perc sétára van a hajó kikötő, ahonnan nagyon olcsó hajók indulnak, úgyhogy most elmegyünk oda, és megnézzük, hogy el tudunk-e jutni vasárnap a palotához. Meg is találtuk a kikötőt. Amúgy ilyen kikötőket mindenfelé találsz itt a folyón, és pofátlanul olcsók. Ugyanaz az út, ahova az előbb a maszek 1200 batért szeretett volna minket elvinni, az fejenként 15 bat, ami nem is tudom, 120 forint. Palota látogatás előtti jeges kávé 30 baht, 240 forint. Szóval bejutottunk a Palace-ba, és az első gondolatom az volt, hogy wow! Nagyon jól néz ki, gyönyörű, minden csillog-villog, mint a zsebkendőben minden. Nagyon komoly, hatalmas, gyönyörű díszített épületek, és ahogy beléptünk Balkész felől, ahogy láthatod mögöttem is, egy nagyon-nagyon hosszú fal van egy ilyen fedett árnyékos részen, ami gyakorlatilag a tájok történelmét, mitológiáját meséli el neked képekben. A bejutás nem volt zavartalan, mert hogy a legtöbb helyen elég, hogyha eltakarod a válladat és a térdedet. Én egy hosszú, ilyen 3/4-es nadrágba jöttem,
de nem volt elég, teljesen el kell takarni az egész lábadat, ami nagyon egyszerűen megtehetsz. A bejárattal szembe lévő kis üzletekben tudsz magadnak venni 100 bahtért, tehát 800 forintért egy ilyen csinos nadrágot. Látod? Nagyon csinos. Pizsomát, így van. A bejárat körül folyamatosan lebzselnek mindenféle emberek, akik felajánlják a szolgáltatásukat, hogy körbevezetnek, elmagyaráznak mindent. Ez nekünk nem érte meg, mert összesen ketten vagyunk, az legolcsóbb az 500 baht volt, de volt még egy 800 bahtos ajánlatunk is. De ha csoportba jöttök, akkor elképzelhető, hogy nektek ez tök megéri. Hogyha ezzel nem értek, akkor amint beértek az épületen belülre, ott már tudtok venni 200 bahtért magatoknak egy audio guide-ot, ami a füledbe szépen végig elmondja, hogy mit nézel. Ez 8 nyelven elérhető, a fontosabb nyelvek benne vannak, mint az angol, a német, a spanyol, a francia. És hogyha még ezzel sem éltek, mint ahogy mi se, hiszen van internetünk a telefonon, gyakorlatilag mindent elérünk, találtok egy kis papírt a bejárattól balkész felől, amin van egy hatalmasra kinyitható térkép, az összes fontosabb épülettel, és minden leírás megtalálsz benne, amire csak szükséged van. És itt mögöttem látható az Angkor Wat kicsinyített mása, és aki nem tudná, ez Kambodzsában található, talán egész Ázsia egyik legpazarabb, leghatalmasabb építészeti remekműve, amit amúgy nem sokára meg fogunk látogatni a következő pár hónapban valószínűleg, úgyhogy ha esetleg eddig nem iratkoztál fel a csatornára, akkor tedd meg, hogy nehogy lemaradj Angkor Watról. Watching seasons change, our roads were lined with adventure, mountains in the way, couldn't keep us from the sea. Here we stand open arms, this is home where we are, ever strong in the world that we... Kiegészítés az idegenvezetőhöz. Te is csak csapódj egy angol vagy német nyelvű turista csoporthoz, és már is ingyen van. Tetejének az alján körben mindenfelé harangok találhatóak, ami a helyiek szerint arra szolgál, hogy távol tartsák a gonosz szellemeket, és amikor fúj a szél és szól a harang, akkor nem tudnak bemenni az épületbe. Hát valószínűleg szélcsendben nagy a baj, de hát így jártak. Summer in the hills, those hazy days I do remember. We were running still, had the whole world at our feet. Watching seasons change, our roads were lined with adventure, mountains in the way, couldn't keep us from the sea. Here we stand open arms, this is home where we are, ever strong in the world that we made. I still hear you in the breeze. Palotáról annyit, hogy elképesztően gyönyörű, lélegzetelállító. Európai emberként én még hasonlót sem láttam. Óriási épületek, olyan díszítéssel, ami páratlan, tehát tényleg utolérhetetlen. Amúgy nem úgy kell elképzelni, hogy ez egy nagyon ősi építmény. Az 1782-es évben építették meg. Nagyon sok épületből áll, és hatalmas a területe, egészen pontosan 218 000 négyzetméter, amit 1,9 kilométernyi fal vesz körül. Végtelen mennyiségű gyönyörű festmény körbe a falakon, és csillogó díszítés az épületek teljes felületén. Olyan nagy, hogy én azt javaslom, legalább egy fél napot érdemes itt eltölteni, és hogyha az emberek szeretnek, vagy olyan ember vagy, aki szeret elveszni a részletekben, akkor nyugodtan szállj rá egy egész napot. Mikor is nyitnak? 8:30-tól vannak nyitva, ha jól tudom, délután 4-ig, és az elképesztő meleg miatt javaslom, gyertek ide minél korábban. Azt kell tudni, hogy nagyon sokáig itt lakott a király,
illetve az ő apparátusa, ez most már nem így van, ők elköltöztek valahova máshova, de jó pár épületet még ma is használnak irodaként, illetve bizonyos kinevezési ceremóniákat itt szoktak tartani, ebből adódóan nem lehet mindenhova bemenni, de kívülről mindent megcsodálhatsz. Ami talán a leghíresebb szobor itt egész Tájföldön, az úgynevezett Smaragd Buddha. Sajnos képet, videót nem lehet róla készíteni, de állítólag úgy kell elképzelni, hogy durván egy 75 cm magas smaragdból készült Buddha, mindenféle kövekkel díszítve, amit az évszakoknak megfelelően különböző ruhákba öltöztetnek. Csirkelábú amazonok. Those hazy days I do